Sziasztok! Megkérdezzük a Miskolci Egyetem hallgatóik, hogy egy nap hányszor használják a ChatGPT-t. Hát egy ilyen 2-3-szor mondjuk. Egyszer. Körülbelül 5-ször. 24-ből 18 órán keresztül. Sokszor. Rövid interjúra szabad lenne. Probléma kell. Probléma. Hát úgy 3-szor, 4-szer. Ja, 4-5. És mi volt a legutolsó kérdésetek a ChatGPT-től? Melyik Fortnite seasonben vagyunk most? Hogy Gyöngyösről hogy jutok el Szolnokra. Hogy egy feladatnak mi a megoldása. Hogy kell 10-es Rebel kompot építeni? GTA cheat kódokat kerestem benne. Hát nekem egy fizika feladat volt, megkértem, hogy csináljon nekem egy döntött kanyart, de nem tudtuk kiszámolni. Nekem ötletem sincs, úgyhogy most megnézem a telefonomon. A Beri név eredete, a vezetéknevem eredete igazából. tesó, ez mi? Mint láthattátok, sok ember fölösleges kérdéseket tesz fel a ChatGPT-nek. A ChatGPT naponta akár 1 milliárd kérdést is kaphat, amiknek darabja 10 g széndioxidot termel. Ez összesen 10 000 tonna széndioxid. Tehát mindenki próbálja meg a lehetőleg megfontoltabban használni ezeket a szolgáltatásokat, és legyünk egy kicsit önállóbbak. Mi az a pád? Ki az a pád? Azt nézzétek már, hogy... Várjál, te még mindig cuki vagy. Azt